Sziasztok, én Csontvász vagyok, és ez itt a Feed the Beast Monster sorozatunk második része. Én részen kívül itt egy házat összefabrikáltam nekünk. Ezt itt egy kicsit leszedjük szállatok hangja miatt. Itt egy házat összefabrikáltam. Egy állatfarmot, ami még csak tyúk és bárányfarm, meg egy kaja farmot. Kicsit beteg lettem, úgyhogy náthás hangom van. Meg itt a fákat még írtottam egy kicsit, meg utat csináltam. Na jól van, kezdjünk is hozzá a dolgoknak. Itt én most elviszek magammal egy kevés fát. Azért, mivel most Tinker's Construct-tal fogunk foglalatoskodni. És... mert miért ne? És be szeretném mutatni a dolgokat. Mi hogyan működik. Csinálni kell először is 4 dolgot. Egy Stancy Table-t, egy Toolstation-t és egy Part Builder-t. Stancy Table ide, Toolstation ide, és a Chest pedig ide. Kellenek nekünk formák, először egy Tool Rod, Pickaxe Head, Shovel Head, nem kérünk Sword Blade, Wide Guard, End Guard, Cross Bow, és azok itt már a sokkal nehezebb receptekhez való dolgok. Ezt ebbe beletesszük. Így itt a Tool Station. Először is megnézzük, hogy mit akarunk csinálni. Mondjuk azt, hogy egy kardot. Akkor itt megnézzük, hogy mik kellenek. Kell hozzá először is egy ilyen. Ezeket különböző anyagokból lehet csinálni. Azt ebben a könyvben meg tudjátok nézni. Akkor elmegyünk papírért, mivel ezeket a dolgokat papírból is lehet csinálni. És akkor már egyben ott a falut meg a piramist meglátogatjuk. Én itt részen kívül szétnéztem, és láttam, hogy van itt ilyen csuda jó. Ezeknél vigyázni kell, mert van itt elrejtve dolog, amit nem nagyon szeretnénk berobbantani. Szerintem.
Így. Hol a kijárat? Itt lesz az. Így. És itt a város. Itt van egy Rainbow Forest, de az minket most egyáltalán nem érdekel. Ha. Ezekben a házakban szokott lenni nyersanyag. Látjátok ilyen? Ezek itt fejek. Azokhoz a dolgokhoz, amik nekünk kellenek, és ebben van egy ilyen, ami csak ilyen village-ekbe található. Mert mi van a Minecraftban, ami mindig előfordul, hogy vannak olyan dolgok, amik csak a village-ekbe találhatóak. Kell sötétedni. Nem fogunk hazérni időbe. De! Mert találtunk valamit. Mindjárt meg is mutatok. Csak innen még kilapkodjuk a dolgokat. Találtunk egy ilyet, ugye? Ugye? Nem véletlenül az utazásnak a dolgához kapcsolódik a neve az utazáshoz. Egyszerű beleutazni. Így. Na szóval leszünk egy kicsit. Így. És akkor itt van ez a tool station. Csináljunk egy kartot. Itt van ez, így összerakjuk, és készen van a kartunk. De ezeket lehet különböző csákkal felvértezni, amiket innen lehet látni, hogy mik kell. Itt ezek még csak a pickaxe-ek. Itt pedig vannak a kardok. Itt újra pickaxe-ek meg a kardok. Tudunk mi vajon csinálni rá knockback-et? Tudunk. Csináljunk. Aha. Bányáztam is részen kívül. Gyorsan megemlítem, mert nem tudom, hogy elmondtam-e vagy sem. Közben megnéztem, hogy random things, azok miket tudnak. Ide beteszitek hozzá a kardot, és készen van. Akkor ezt ugorjuk meg ezzel is. Csinálunk először is egy túlradot. Betesszük a megadott formába. Hozzárakjuk ezeket a dolgokat, és készen van. Azt is lehet fejleszgetni, de én most erre nem nagyon szeretnék időt szánni, mivel nem ez lesz a végleges dolgunk. Mi van itthon, ami jó lehet hozzá? Semmi. Gyorsan elpakolunk, mert ezt én bemutattam, úgy érzem. És utána kezdődhet a
háznak a további fejlesztgetése. Ha. Na, akkor kezdjünk is hozzá az Endrajóhoz. Ki kell hozzá sütni vasat. Az ameddig sül. Addig ki kell sütni hozzá ezt is. Meg addig elkezdjük. Hol itt. Kelleni fog majd hozzá ilyen. Meg ilyen. Nem így. Akkor hogyan kell? Azt mondja, hogy Ender IO kell először ebből 2. Shift, bar click és megvan. Kell még egy. Ha. Ebből pont elég van. Ebből is van. Megkisütötte ki. Nem mindegy. Az van. Van 3 darab. Flint nincs. Akkor elmegyünk keresni. Közben itt kinőtt a fa. Itt van egy barlang, amit még nem nagyon fedezkedtem föl. Úgyhogy gondoltam, hát ha lesz itt. Az, ami nekünk kell. Egy. Így ebben majd valahonnan szerzünk, majd részen kívül elmegyek ilyen anyagszerző körútra. Hogy egy flint, még kell egy. Oké, megvan. Ja, akkor azt mondja, hogy be kell ilyen. Pont ennyi. Nyolcszat bedobok. Sülni. Nem ez kell, hanem ez. És ezek azt tudják, hogy ez meg kettőszerezi az anyagaink számát. És kell még egy. Szerintem itt nincsen jó helyen. Mondjuk ide tesszük.
így, meg majd valamilyen energiaforrás kell. Ezt meg ide tesszük. Nem is, de igen. Mi lesz az az energiaforrás? Azt mondja, egy generator. Vannak nekünk itt különféle generátoraink. Nekem ez tetszik a legjobban, de ki mit mond? Én most ezt fogom használni, mivel ez ételből csinál energiát. Bár nincs ilyen sok ételünk, úgyhogy ezzel az alappal jó lesz, hogyha beérjük magunkat. Kiéljük a erre való vágyainkat. Így ezt ide ledobjuk, ezt is. Kellene fog nekünk még egy hopper. 2 is. Meg még 2. Kell fa. Vagy nem. De hogy nem kellene fog, mert még kell 4 darab láda. Így én ezt ebben a részen már, hogyha meg akarnak ölni, akkor is megcsinálom. Kész. Ide. Ezt. És ezekből teszünk szenet, mivel ez fával meg szénnel működik. Csinál belőle áramot, ami pedig feltöltődik abba. Hozzuk a szércénket. Először is én a vasat fogom ezzel most megcsináltatni. Működik ide le is hozzá, ezeket pedig megfogjuk így. Áttesszük ezt Furnace módra, itt beletesszük csontváz módra, és működik is a masinéria. A fontosabbakat teszem be. Először, amiket többet fogunk használni. Így. Jújjúj. Egyetlen be is szerelt. Hova tűnt ez a 2? Na mindegy. Shepard csinált is Iront. Úgyhogy én ezt a részen kívül még fogok valamennyit szívni. De úgy ez a rész körülbelül ennyi is lenne. Ezzel a hatalmas nagy megmozdulással. És a következő részben én részen kívül elmegyek bányászni, ezt a rendszert még tovább fejlesztgetem.
Viszont energia kell nekünk, amit pedig nézem, hogy honnan tudnánk szerezni. Egy fafarmon gondolkodok, de azt mindig csinálok, szóval, hogy ne legyen olyan unalmas. Minden részben ugyanazt látnotok, ezért valami különlegesebb. Áram ellátással szeretnék. Szolgálni. Csak nem tudom, hogy mivel. Water reservoir. Water készír. De jó. Majd még kigondolom részen kívül. Addig is, sziasztok!